Sziasztok! Hát egy nagyon hosszú ideje már nem jelentkeztem. Ennek rengeteg oka volt. Legfőképpen munka, meg kert is. De a legfőbb szerintem, hogy észrevettem, nem alkotói válság, mert rendszeresen gondolkodtam, hogy milyen videókat, milyen termékekről lehetne csinálni, és valahogy, nem tudom, mindig úgy jöttek össze a dolgok, hogy nem csináltam, hanem kijöttem a kertbe, barkácsoltam rengeteget, és annyira jól esett, sokkal jobban, mint videót készíteni. Annak is megvan a szépsége, varázsa, bár amennyire lehet ezt videószerkesztésnek hívni, amit én csinálok, de sokkal jobb volt barkácsolni. Sokkal jobban kikapcsolt, jobban élveztem, mármint a barkácsolást. Úgyhogy lényegében ez volt, ami miatt nem került tartalom cirka, majdnem több mint másfél éve. De nincs elfelejtve semmi, sőt, rengeteg új termékem van. Temuról, AliExpressről, magyar késkészítőktől vásárolt termékek, már nem rossz ezt így mondani, hogy termék, eszköz. De egyszerűen nem vitt rá a lélek, hogy bármilyen videót csináljak. Egyedül azt a Victorinoxot csináltam shortba, az is olyan lett, amilyen. Első short videóm. Amit látjátok, beújítottam egy ilyen csíptetős mikrofonra. Meglátjuk, hogy milyen lesz, bár a tesztek alapján nagyon jól produkál. Úgyhogy valamilyen minőségibb lesz a tartalom. Ugyanúgy telefonnal, GoPro-val, meg egy Canon EOS 2000D-vel fogok videókat, fényképeket készíteni. Meglátjuk. Nagyon sok munka volt a kertben, és kellemesen elfáradtam. Magánélettel szerencsére minden rendben van. A gyerekek nagyon jól tanulnak, le a kalappal. Munkahely az most úgy néz ki, hogy stagnál. Egész normális helyen vagyok leszámítva egy-két dolgot, ugyebár, de tavalyi év az eléggé csalódás volt, ahol voltam munkahelyen. Túl nagy bizalmat szavaztam egy-két embernek, nem kellett volna, de ugye erre később jön az ember, akkor már hátba szúrják, elég csúnyán, és elég mondva csinált dologgal küldtek el arról a cégről, és sajnos ott lett egy maradandó egészségügyi károsodásom is, amit műtéttel lehetne kompenzálni, de nem feküdtem kés alá egyáltalán. A doki is mondta, hogy persze első nap már műteni akartak, kés alá, pikpak megvan, mehetsz haza, 8 hét állományt, persze. Mondtam, hogy először beszéljük át, hogy mik a lehetőségek. Hát azt mondta, hogy igazánból ezzel a dologgal élete végéig élhet, ha odafigyel. És amióta kiderült, hogy van ez a sérülés, úgymond, azóta nincs is gondom vele. Odafigyelek a dolgokra, kaptam korlátozást is emelés szempontjából. Úgyhogy jelenleg jól vagyok. Készülök a térre, itt kinn a kertben, nem itt lakok kinn ugyebár, de legszívesebben kinn laknék. Annyira jó az a csend, minden zöld, nyugalomban. Remélem ti is jól vagytok, és köszönöm szépen a szavazásra adott voksokat. Sajnos ez az egyik oka, amiatt még nem lett videó, ugyanis a visszajelzések számomra nem olyanok, amilyeneket elképzeltem. Persze ennek gondolom a tartalom minősége is az oka. Jelenleg ennyi futja tőlem, mint mondtam, hobbiként csinálom ezt a YouTube csatornát. Főállásban tudnám csinálni, de sajnos nem éri meg. Annyira elrugaszkodtak az árak, az emberek, hogy mondjam, annyira genyók lettek egymással, hogy egyszerűen nem lehet ezt főállásban csinálni. Túl sok mindenkin át kéne gázolnom, bele kéne piszkálnom csomó embernek a dolgába, és én sajnos nem ilyen vagyok. Nem szeretek fikázni senkinek a videóját, csatornáját.
mindenki úgy csinálja dolgait, ahogy akarja, szeretné vagy tudja. Úgyhogy nagyon sok youtuber, ahogy láttam, jó ideig szünetet tartott. Úgy látszik, hogy most ez egy ilyen időszak. Egy kicsikét magunkba kell mélyedni. Annyira rohan ez a világ, annyira sok minden történik egyszerre, túl sok információ van, és egyszerűen az ember feje már nem tudja, hogy meddig telítődhet. Volt még a sérülésemen kívül egészségügyi problémám, elég csúnyán belázasodtam. 39,8 volt a lázam tavaly, és azóta kicsikét ilyen, hogy mondjam, kótyagos is a fejem, mintha, hát nem mondom, hogy demencia, mert nem az még az egyes, hogy fiatal lennék, de úgy nem találom néha a helyemet. Itt kint nagyon jó. Kicsit ember el tud mélyülni a valom hétköznapoktól. Kicsit átszellemül. Úgyhogy köszönöm a szavazatokat a szavazásra. Elég kevesen szavaztak, de gondolom ennek is oka van. De örülök annak, hogy sokan szavaztak arra, hogy miért nincs tartalom a csatornán, és mi történt velem az elmúlt időben. Szeretnék még videózni, mint mondtam, sok termékem van, ötleteim is vannak, csak valahogy kéne valami löket, hogy te barom állat folytassad még, mert jó ezt csinálni, még ha esetleg nem is csinálom olyan profi szinten. Igazából azt nem értem, hogy nagyon sok videóm nagyon kevés megtekintés került, még a régebbiekre. Nem tudom, hogy ennek mi lehet az oka, vagy rosszul címkéztem be, vagy az algoritmus annyira nem kapta föl, de hogy ennyire, hogy ilyen 200-300 megtekintések vannak rajta, nem is értem. Viszont nagyon sok videómnál rengeteg megtekintés lett, úgyhogy köszönöm, és köszönöm mindenkinek, aki nem lépett le a csatornámról, sőt, még egy páran még jöttek is, úgyhogy üdvözöllek titeket is. Úgyhogy remélem találkozunk a következő videóban. Sziasztok!